Mosolyog a doki, szép nap ez a mai. Lazítanak egyet a szívizmai. Figyeli, hogy húznak el a motorosok a tájba. Lesznek új donorok éjfél tájba. Füstbe megy velem a terve, a szervel, a szerver ellen sztrájkol. Hallod-e balsors? Ülj le egyes, a magyarok istenem, a engem lájkol. Itt már a szállat, nem is itt meg, hogy jó a távolság. Kedvem szítjan, illa berek, oda berek, hol